Üdvték a látogatók! A Szellemírtó videó kapcsán említettem, hogy a film nem egy jelenete fagyasztotta belém annó a szart, és arra gondoltam, miért ne lehetne apropója ez egy új formátum kipróbálásának. Ahogy a videó címében olvasható, a filmek és az általuk okozott traumákról lesz szó. Ez a megszokott módon egy személyesebb hangvételű videó lesz, de ha gondoljátok, írjátok meg kommentbe a ti filmes traumáitokat. Első körben arra gondoltam, hogy nem is számoznám az elszenvedett traumákat, de amikor leírtam a jegyzetemben az elsőt, ami eszembe jutott, akkor konstatáltam, hogy hát ez a tinédzser éveimet konkrétan végigkísérte, és a mai napig nem merek sötétedős környékén az erdőbe menni. Tehát olyan formában lesz rangsorolás, hogy 10-ből a legdurvább 5 ténylegesen sorba lesz téve, a többiek pedig a jó öreg, ahogy esik úgy puffan elv alapján lesznek tárgyalva. Nézzük is! Emlékszem, gyerekként bőven az ajánlott életkor előtt láttam az első 2 Die Hard filmet, mégis minden egyes képkockáját imádtam. Az úszóerőt kapcsán érintve is lett a film, és biztos, hogy hosszabban is fogunk róla beszélni, de most mégis a traumatizáló jelenetet veszük górcső alá. A széria során bőven kapunk naturalista jeleneteket, literszámra fröcsögő vért, valamiért mégis az a jelenet, amikor Grant őrnagyot bedarálja a repülőgép turbinája, hihetetlen mély nyomot hagyott bennem. És a mai napig összerezenek, ha csak meglátom. 57. április 23. A Köpenyénél szívta be egy hajtómű. Imádtam ezt a filmet. Sok kalandot és izgalmat rejtett, persze voltak kifejezetten ijesztő és bizarr jelenetei. De eddig a gép a tárgyakat csak felrobbantotta. Mi? A gép felrobbantotta? Felrobbantotta őket? Nem. Ha a gép felrobbantotta volna őket, akkor itt most mindenütt vér volna, meg húscafatok. Jaj, bocsánat. Az elképzelés, hogy apró méretűre zsugorodjunk, sok alkotót megihletett már a történelem folyamán, a videójátékipar konkrétan a mai napig képes meglovagolni a témát, és még sosem féltem annyira Katicától, mint ebben a játékban. És hogy melyik volt az a jelenet, amit erősen az arcom elé tett kezem ujjai közül mertem csak végignézni? A stop motion Scorpio. Baromira rémisztőre sikerült ez a dög, és az életben nem félek ezektől az állatoktól, persze azért egy légtérben sem szeretnék lenni velük. És ekkor a Lego kockából álló készletet azért elfogadnék. Én már 36-szor láttam, kivéve a kígyós és az arcolvadós jelenetet, amiket csak nappal tudok végignézni. Sheldon jól mondja, ez a 2 jelenet számomra is kifejezetten megterhelő volt gyerekként, szerintem a kígyófóbiámat konkrétan ezeknek a jeleneteknek köszönhetem. De itt nem hagynám abba, a 2 közvetlen folytatásba is próbára tették a gyermeki idegrendszeremet. A végzett templomának a szívkitépős jelenete a gyermeki lelkemből is kitépett egy darabot, a keresztes lovakban pedig Donovan instant megöregedése hozta rám a frászt. Igen, rajzfilmek. És számomra azért Disney gyerekként tudott cifra dolgokat alkotni, a legemlékezetesebb mégis a Hófehérkében a királynő átalakulása, valamint a Csipke Rózsikában az a jelenet, amikor a főszereplő Demona megigézi, és felcsalja a toronyba, ahol bekövetkezik a gonosz jóslat. Hát köszönöm szépen az álmatlan éjszakákat. Szuperfilm a Roger nyúl, a vegyes technikájú filmek közül ez talán a legismertebb és legsikeresebb is. Több díjat is elhozott, és több éjszakára elég traumát is okozott az antagonista, akit nem mellesleg a hihetetlenül tehetséges Christopher Lloyd személyesít meg, Doom vizsgálóbíró, amikor félig emberként, félig firkaként a film végén elkezdi terrorizálni a Bob Hoskins által játszott nyomozót, Edit. Amikor a bátyádat kilapítottam, akkor is ilyen alkalom van! Erre rásegít a kimagasló szinkron, és a korra egyáltalán nem jellemző és kimagasló digitális technológia. Köszönöm Doom neked is az álmatlan éjszakákat. Bocsánat. Megérkeztünk a top 5-be. Az 5. azért került ennyire hátra, annak ellenére, hogy igen érzékeny, máig aktív fóbiámat is megtestesíti, mivel hogy sosem láttam a filmet egészben. Ellenben akaratom ellenére láttam a film bemutatóját, és a mai napig a hideg ráz tőle, pedig túl sok konkrétumot azért nem láthattunk. Emlékszem, édesapámmal elmentünk moziba, nem emlékszem már, hogy melyik filmre, és a vetítés előtti előzetesek közt szerepelt ez a gyöngyszem. Mondanom sem kell, hogy megalapozta a filmhez, és a következő hónapok alvásaihoz is a hangulatomat.
A Szellemírtók első részéhez készítettem pár hete egy bemutatót, ezúton is köszönöm, hogy ennyien megnéztétek. Azonban, ha esetleg még nem láttad, a jobb felső sarokba kattintva pótolhatod. A második rész sok mindenben előrelépés volt az elődjéhez képest, mégsem tudott annyira ikonikussá válni. Amiben szerintem leginkább erősödött, az a parafaktor. Sokkal naturálisabb, sokkal sötétebb a film hangulata, a főgonosz is sokkal inkább kézzelfogható, érezhető, lévén egy 4 négyzetméteres képen szinte végig ott pózol a film folyamán. Van pár igen meredek jelenet a filmben, ha csak a régi metró alagutas jelenetre gondolunk, vagy arra, hogy egy körülbelül 1 éves gyerek az ablakpárkányon sétálgat, nagy Isten az a jelenet, amikor Vigo megpróbálja megszállni az elrabolt gyereket. De az igazi habatortán az a momentum számomra, amikor János, igen, mondták a bemutató alatt a komment szekcióban, hogy így kell mondani, szeme a sötét folyosón egyszer csak elkezd világítani. Na, hát mondanom sem kell, hogy gyerekként ennek a jelenetnek köszönhetően nem mertem éjszaka egyedül kimenni a WC-re. Kell ennél több, hogy valaki egy top 5-be bekerüljön? Nem igazán volt horrorfilm a listán, és ennek szörnyen egyszerű oka van, sosem szerettem őket. Persze pár klasszikus sikerült elcsípnem gyerekként, így van ez a lista harmadik helyén helyet foglaló filmmel is, ami több fronton pengette meg a trauma húrjait. De minden kétséget kizáróan a legbrutálisabb, amikor Gage az ágy alól előnyúl a szikével, és... így nem. Inkább nem is folytatom, szerintem értitek. 10 éve vagyok egy mentett kutyus gazdája. Nincs nap, hogy ne jutna eszembe, hogy mi lesz akkor, amikor eljön a búcsú pillanata. Bármilyen filmben is történik állatbántalmazás, vagy tragédia bármilyen állattal, azt a mai napig nem viselem jól. Itt azért a Charlie, Minden kutya a mennybe jut című rajzfilmet ugyanúgy megemlíthetném, mint a Merlé és Ént, vagy pont a napokban látott amúgy zseniális írfilmet, a Sziget szellemeit és az abban szereplő kis csacsit. Nagy Isten az általam sosem látott, de mások által hivatkozási alapnak számtalanszor felhozott végtelen történet mocsaras jelenetét. És nem feledkezhetünk meg a Hachikóról sem. És végül az első, hogy megtudtam, Hannah Montana és Miley Stewart egy és ugyanaz a személy. You've been trolled. You should probably just fold. Félretéve a viccet, nézzük a tényleges top-top-topot. Ezt a filmet természetesen TK-ból vette ki egy kedves barátom, amikor gyerekkoromban nálunk vendégeskedett. Fiatal koromat egy vidéki városban töltöttem, annak is a legszélén, ahol a kertünk végében szinte már az erdő volt. Gondolhatjátok, mekkora élmény volt ezt a filmet megnézni, és annak tudatában tinédzserként sötétedés tájékán hazajárni. Ebben a filmben az elveszettségérzés, az ismeretlentől való félelem, a kiszolgáltatottság mind jelen vannak. Akkor egyszer tudtam csak végignézni, és azóta sem. Érdekesség, hogy egyszer mentem haza, még gyerekként, és egyszer csak valami megzördült a bokorban, már ott a kapunk előtt, és ordinári módon elkezdtem ordítani, és futni az ajtó felé. Hát körülbelül ez az a trauma, amit a mai napig egyszerűen így szerintem nem tudtam feldolgozni, és ahogy a videó elején is említettem, sötétedés környékén én erdőbe nem megyek. A végére azért mesélnék még egy érdekességet. Ugye említettem, hogy bőven az ajánlott életkor előtt jutottam hozzá nagyon sok olyan filmélményhez, amivel majd még 8-10 évet érdemes lett volna várnom. Ennek ellenére röhögve néztem őket végig, nem megijedve a durvábbnál durvább jelenetektől. Ilyen volt többek között az Alien széria, amiben a szörnyet, ugye a Xenomorphot egyszerűen csak banánfejnek hívtam, illetve az első 2 Predator film is hasonló cipőben járt. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha gondolod, a komment szekcióban mondd el a véleményedet erről a kísérleti formátumról, esetleg oszd meg a csatorna közösségével a saját filmes traumáidat, beszéljünk róla, az ártani csak nem árt. Ha tetszett ez vagy a többi tartalom, akkor ne felejts el feliratkozni, egy lájkkal, hozzászólással, kicsit pörgesd meg az algoritmust, ha gondolod. Hamarosan érkezem a következő videóval, ami már ténylegesen egy filmbemutató lesz, addig is sziasztok!